Sziasztok, én Geranula vagyok, és ebben a videóban egy adventure mapot fogunk végigvinni, már 2000-re. Sziasztok! És akkor aludjunk egyet? Úgy mondod? Akkor inkább aludjunk. Utána olvassuk a szabályokat. Oké? Szia! Szia. Na, itt is. Na, akkor történet. Most honnan kezdjük? Innen vagy onnan? Na, akkor innen kezdjük. Na, történet. Itt ébredtél, valószínű, hogy nagyon berúgtál, eszedbe jut, hogy valami nem stimmel. Eddig a barátod is veled volt, most meg nincs sehol. Keresd meg, lehet életveszélyben van. Szabályok. Játsz peaceful-on. Oké, abban vagyok. Ne csalj, ne üss ki blokkokat. Csak a clay blokkokat ütheted ki. Jó játékot. Itt mi van írva? Te ilyen nullába vagy? Igen. Jó, Próbálj minél több aranyat gyűjteni. Ezt kiütöm, ugye? Egyből egy láda. Oh. Tessék, itt van egy hús. Thanks. Kettő van nálam. Na akkor, nézd egy út. Jaj. De. Biztosan, na. Nézd egy út, hát elvezet valahová. Hát. Muszáj pont a téglaúttal menni? Mindegy, akkor menjünk azon. Egy idős néni, aki nagyon kajás XD. Szia, Akkor, segíthetek mint a valamiben? Viper. Aha, értem. Azt hiszem, tudok segíteni. De cserébe kérnék egy szívességet. Már nagyon éhes vagyok, tudnál fogni nekem 4 halat. Horgászbot a ládában. Vedd ki kotésed egyiket. Ha mesélt, tedd a ládába és olvasd tovább. Na, akkor menjünk horgászni. Yes? Yes, oké. Okay. De ne itt horgászni. Ja, azt hittem, ebbe a kis tóba kell. Dehogy. Mi van? Áú. Akkor 4 halat kell fogni. Beakadt a bal. Na, ott tudja, hogy lesz hal. De ez nem jó. Beleakad az aljába. Így nem lesz hal. De ez nem igaz, az beleakad az aljába. Na! Elő volt egy hal. Inkább én horgászok itt, mert ez jobb. Itt jó De nézd, mert beleakad a jégbe. Mindjárt jövök, fürdök egyet, felfrissülök. Elkapom, én vagyok a cápa. Kösz! Nincs Van egy mit. hal. Megfogtam gyorsan a halat és hologra akasztottam. Már csak 3 hal kell. Kit is vesztettünk el? Melyik haverunkkal? Nem voltam magamnál tegnap. Csak a barátunk volt. Na, hal, faki! Zsír. Ez az! Na, Ennyit van. hát 1. Mi neked mennyi? 1. Oké, akkor már csak 2 kell. Na, Nem adom oda, én is ilyes vagyok, nekem is kell. de oda kell lenni a Jó, nőnek. tudom. Csak vicc volt. Na, nekem mindig kapás van. Inkább cseréljünk a horgászbotot. Nincs kapásom, nyújj. Na, nincs belakad. Na. Istenem. Ó, ecsém. Gera, a horgászáshoz türelem kell. Én nem vagyok. Türelmes. Jaj. Na, itt lesz kapás. Hogy kirántottad? Én egy cápát fogok. Abból biztos jó fog lökni a név. Kijönne a cápó. De Istenem, mi nincsen hal? Jó van, inkább legyen egy kis vágás, mert Hát inkább, erre nem akarom, hogy egész videó azért. ezzel Na, menjek akkor egy le. vágás következik. Na, akkor itt is lennénk, megvan a 4 hal. Végre. Okay. Ja, Gera, figyelj. Kell ez a hal, mindegy. Itt van a sülcsertés. Ki, akkor megvan a 4 hal. Akkor ugye visz nekem inni a nének. Na akkor ugye... Néni. Aha.
Ez inkább akkora, mint a Whiter. Csontváz. Na boss. Tényleg. Amúgy mit szeretem még a harmadat is. Na akkor úgy olvasom tovább. Ó, köszönöm szépen, menj balra tőlem, és ott van egy kocsma, ott biztos tudnak valamit. Ja, és még valahol, ez még a fiamé volt. De ő meghalt neked meg szükséged lehet rá, vedd ki. Akkor tessék, megkapod a bőrcsagot. Oké? Okay? Ugye Melvért volt benne, igaz? Ja, balra, nem jobbra. Igen, Melvér, bőle Melvér. Igen, itt a kocsma. Play. Láda. Csak arany van benne. Oké. Kocsma. Így áll egy sört. Köszi. Sört kérek. De most ez a fia? Nem azt mondta, hogy meghalt. Nem ez a fia, mivel meghalt. De akkor ebből a ládában volt egy kard. Akkor ez most na ki? Akkor... olvasom. Üdv, miben segítetek? A barátját keresi, azt hiszem láttam. Kis munkája cserébe tudok segíteni. A vendégek megéheztek, ezért le kell vágni a kinti disznókat. Kardot találsz a ládába, ha megvan a hús, akkor ragd a ládába, ahonnan a kardot kivetted. Jó, én erre... Mindjárt. Ha megcsináltad, olvasd tovább. Na jó, ezt te csinálod, mert én erre nem vagyok képes. Mire? Ja, oké. Forduljál. Ebben is fordulok. Én mondtam, hogy egy sört kérek. Na akkor, ugye megvan, visszarakom Hát a sört. a hús. Nagyszerű, szóval tegnap este kicsit sokat ivott. Nagyon berúgott, és azt mondta, megy a szabókhoz. Valami ruháért. Azóta nem láttam, szóval ott keresd. Kint van egy tábla, hogy merre van a szabó. Sok sikert. Gyere! Jön, még ott van egy hús, de nem baj. Arra van a szabó, akkor... Szabó. Ugye nem veszek ki semmit, hogy ezből. Amúgy mi van benne? Vegyél egy csillit, ugye? Csak utánad. Vasútállomás megálló szabóháza. Na jó, gyere, csak utánad. Akkor... várjál. Jaj! Azt hittem már kiesek. Oké. Kocsis János Szabó bármit megvar. Kovács? Várd meg! Vagy most ez a Szabó, vagy én most nem? Hát visszamegy egy csillár. Úgy segítetek? A barátod? Hát nem is tudom. De megvan. Egy magas fickó, aki nagyon be volt baszva. Ruhákat vett jó pénzért, aztán kérdezte, hogy hol van. A Kovács elmondtam neki, és el is ment egyből. Gondolom oda ment a Kovácshoz, szerintem kérdezd őt. Szia! Sok sikert kívánok, viszlát. Akkor ugye menjünk Kovácshoz. Tovább. Jaj. Na itt mi van írva? Elkaptuk és börtönbe zártuk. Állj, ide nem mehetsz be, tegnap gyilkosság történt. Az elkövető részeg volt, de szerencsére... Ja, elkaptuk és börtönbe zártuk. Ide akkor ide nem lehet bemenni. Basszus, el kell mennem érte a börtönbe, de merre lehet. Oké. Szevasz, tudok segíteni? Persze, hogy tudom, merre van, de segíteni nagyon meghálálnám. Itt van mögöttem nem messze egy búzaföld, le kéne aratni. Ha készen van, gyere vissza és ragd a ládába. Köszönöm szépen, a börtön... Ja, a börtön... Na. A búzat a izébe kell rakni, ugye a ládába. Ráraktam gyorsan. És a vetőmagot is? Azt is akkor. Én berakom. Végül is nekem nem kell. Nekem se. Nincs Oké, köszönöm szépen, a börtön egyenesen van, itt egy vasútállomás és nem messze, azzal menj. Mert a börtön messze van. Sok sikert. Össz. Oké, akkor egyenesen. Ajaj. Megy le a nap. Ugye vasútállomás, vegyünk ki egy csillét. Ennyi volt. 2 van, na hát ugye 2 csille van benne. De várjál még, akkor ne indulj el. Na,
Akkor mehetünk. Majd meg Hát nekem igen, húzni? nyugi meglöklet. Oké. Kösz. Te el tudod indulni? Tudom, hogy Nézd elindulni hát. magától csille. Nézz hát. Oké. Vagy. Ez vicce. Oké. Úgy meg messze is volt, van. pár blokk. Börtön. Jaj. Na akkor utána na, innentől kezdődik. Csá haver, jó újra látni téged, ki kell szökjünk innen. Nem messze innen, a börtön mögött van egy bolt, ahol TNT-ket árulnak, fizes ki, vagy ha nincs elég aranyad, öld meg. Úgyse bírtam azt az embert. Szóval menj, kivedd a TNT-t, a gyújtót és robbants be a cellám oldalát. Utána egyből fuss a házamhoz, ja tényleg. Nem tudod merre van nem tudod merre van sokan. Nem tudja, a börtön mögött van. Az is. Az erdőben, egy kis ház. Sok sikert, Pajti. Jaj. De mindig beragadok. Na akkor, ugye... Gondolom, a TNT-ért jössz 3 arany. A gyújtóval együtt tedd a ládába a pénzt és vedd ki a TNT-t. Akkor... Mennyi arany? 3. Jó van, nem sok az. Oké, akkor ugye be kell fogalmazni a celláj oldalát. Itt, Szia. futás! Oké, megvan. Ugye, akkor most el kell futni gyorsan a házához. Futás, nehogy elkapjanak. A creeper. Oké, a jutalmat... És egy kis vágás még. Akarszunk a mobokkal. Ja, igen, berobbant, ezt nem tudjuk elolvasni, nem baj. Na, akkor mindegy, itt van a pálya vége. Gratulálok és köszönöm, hogy végigvitted a pályám. Készítette Feka Barni 99 és Feka Tomi... Jaj! Ja, és Feka Tomi 97. Remélem tetszett. Igen, tetszett. Na akkor el is búcsúzzunk már 2000-rel. Jó volt a map. Hát akkor sziasztok! Sziasztok!